Élt valahogy tájon 12 kőműves, az 13. Kelemen kőműves, Magos Déva várát, hogy felépítenék, fél véka ezüstért, fél véka aranyért. Amit reggel raktak, az délre leomlott, amit délben raktak, estére leomlott. Összetarakodott 12 kőműves, falat megállítni, hogy lesz lehetséges. Kinek felesége hamarabb jön ide, annak gyöngye hangvát keverjük a vízbe, a szép-fehér hangvát a vízbe keverjük, Magos Déva várát azzal felépítjük. Jó napot, 12